Na, üdvözlök mindenkit a Két Ballábas Akadémiánkon. Az előző két produkcióval ellentétben mi komolyra vesszük a figurát, keringőt fognak előadni ezek a gyerekek. Ezt fogjuk gyakorolni. A cím pedig nem igaz, hogy lázadás a rendszer ellen. Jó, akkor megkérem a fiatal urakat, hogy kérjék fel a hölgyeket táncolni. Szeretném a pukedliket is látni, úgy, ahogy tanultuk az előző órán. Köszönöm szépen, és akkor indulhat a zene. Emeld fel a kezed, népszíves, népszíves. Hip-hop shooting! Hip-hop shooting! Köszönjük szépen a 6. A osztályosok!